Biztos te is hallottad már, hogy a tej, élet, erő, egészség, vagy hogy a gyúráshoz rist és csirke mellett kell lenni. Több mint valószínű, hogy már számtalan diétáról, fogyókúráról és szakértői véleményről is hallottál, amivel le lehet fogyni és egészséges életmódot lehet élni. Manapság az interneten is nagyon sok az eltérő információ, így az átlagembernek fogalma sincs, hogy hol kezdje a keresgélést, melyiknek higgyen, ha egészségesen akar étkezni. A Kína tanulmány című könyv a valaha létezett legátfogóbb kutatások eredményeit dolgozza fel ezzel kapcsolatban, és válaszolja meg ezt és sok más széles körben kutatott kérdést. Az egész a 70-es évek elején kezdődött. Az akkori kínai miniszterelnök végstádiumban lévő rákban szenvedett, és úgy gondolta, hogy valami maradandót alkot. Olyan vizsgálat és tanulmánysorozatot indított el, ami a lakosság 96%-át vonta be, azaz több mint 880 millió emberre terjedt ki. 650 000 egészségügyi dolgozó segített az adatok rögzítésében, és amerikai tudósok is részt vettek benne. A begyűjtött információk nem csak a rákkal kapcsolatos adatok voltak, hanem ezen kívül az emberek összes egészségügyi és életmód adatát tartalmazták. Ennek eredményeként létrehozták a Rákatlaszt, ami Kína 2400 megyéjét térképezte föl teljes részletességgel. A végeredmény megdöbbentő volt. Amerikában hasonló felmérések a rákos megbetegedések előfordulásában területenként maximum 10-20%-os eltérést mutattak. Itt azonban voltak területek, amik között a rákos megbetegedések előfordulási aránya akár 100-szoros, azaz 10 000%-os eltérést is mutatott. Mivel Kína genetikailag viszonylag homogén, világos volt, hogy ezek az eltérések környezeti tényezőknek tudhatók be. Azt fedezték föl, hogy a rákos betegségek a tehetősebbek körében ütötték fel a fejüket, és mivel látták, hogy a fő befolyásoló tényezők a külső hatások, így megvizsgálták az adatokat számos más gyakori betegség szempontjából is. Az adatok egyértelműen a betegségek két csoportját állapították meg. Az egyik a szegény rétegek között volt leginkább elterjedt, és okuk az elégtelen táplálkozás és a silány egészségügyi ellátás volt. Ezek a szegénység betegségei: tüdőgyulladás, bélelzáródás, fekélybetegség, emésztőszervi betegségek, tüdőtuberkulózis, parazitafertőzések, terhességi betegségek és még sok más. A másik csoport a gazdagok között volt jellemző, ezeknek oka pedig a mértéktelen táplálkozás. A bőség betegségei tehát a rák különböző fajtái, vastagbél, tüdő, emlő, leukémia, gyermekkori agytumor, gyomor, máj, a cukorbetegség és a szívkoszorúérbetegség. Meglepetéssel állapították meg, hogy az adatok alapján a bőség betegségeinek egyik legerőteljesebb előrejelzője a vérkoleszterin szintje volt 99,9%-os pontossággal. A vérkoleszterin szintjét növelő táplálékok a hús, tej, tojás, hal és bármely állati fehérjebevitel Kínában csak a gazdagabb rétegeknek volt elérhető. A szegényebbek általában szinte kizárólag növényi alapú tápanyagokat fogyasztottak. Ezek mind koleszterin szint csökkentők. A növényi fehérjék, az étrendi rostok, a cellulóz, a hemicellulóz, az oldható szénhidrátok, a növényi B-vitaminok, a hüvelyesek, a világos színű zöldségek, a gyümölcsök, a sárgarépa, a burgonya
valamint számos gabonaféle. Ezen érdekes megállapítások alapján az amerikai kutatók visszanyúltak egy régebbi indiai kísérlethez, ahol patkányokon vizsgálták a rák kialakulásának és a táplálkozásnak az összefüggését. Ebben a kísérletben a kutatók a patkányokat 2 csoportra osztották. Mind a 2 csoport ugyanannyi rákkeltő anyagot, aflatoxint kapott táplálékukban. A különbség csak az volt, hogy az egyik csoport táplálékának 5%-át tette ki fehérje, a másik csoportét pedig 20%. Hihetetlen módon a 20% fehérjét fogyasztó csoport minden patkányánál májrák alakult ki, míg az 5%-os csoportból egyetlen állat sem betegedett meg. Ez alapján az amerikai kutatók is saját patkánykísérletekbe fogtak, hogy részletesen kivizsgálják, mi is történik itt valójában. A rák fejlődésének több stádiumánál is vizsgálták az étrend fehérje tartalmának hatását. Azt találták, hogy a rák kialakulását és fejlődését mintegy kapcsolóval, az elfogyasztott fehérje mennyiségével be tudták kapcsolni. Az eredmények egyértelműek voltak. Náluk is az összes patkány a 20%-os fehérje diétával elpusztult rákban, az összes 5%-os fehérje étrenden lévő pedig egészséges volt a kísérlet végén is. Az összes kísérlethez kazeint alkalmaztak, ami a tehéntej fehérjéjének 87%-át teszi ki. Jogosan merült fel a kérdés, hogy a növényi fehérjékkel is ugyanez a helyzet. A válasz pedig nem. A kísérleteket növényi fehérjékkel is elvégezték, és még a 20%-os fehérjét tartalmazó étrend mellett sem alakultak ki a patkányokban, még a rák korai szakaszai sem. A kísérleti eredmények 100%-os egyértelműséget mutattak itt is, azaz a rákkeltő anyagok nem okoztak rákot magukban, hanem a túlzott állati eredetű fehérje fogyasztással aktiválva alakulhatott ki csak rák. Az étrendet pár patkánynál még a kísérlet közben változtatták is. Ez egyértelműen kimutatta, hogy a rák fejlődését bármely stádiumban drámaian lassítja, vagy egyszerűen kikapcsolja az alacsony állati fehérje tartalmú étrend, függetlenül a rákkeltő anyagok mennyiségétől. Tehát azt állapították meg, hogy a rákkeltő anyagok csupán olyanok, mint a fűmag, amit ha nem öntözünk és nem adunk neki tápanyagot, nem fog kikelni és fejlődni sem. Ha pedig gondozzuk és etetjük, akkor kicsírázik, növekedésnek indul, majd a végén átveszi az uralmat az egész kert felett. Valamint, ha már növekedésnek indult fűtől is megvonjuk a gondozást és a táplálékot, akkor a fejlődése csökken, vagy megáll, akár vissza is fordul. Tehát egy mondatban összefoglalva a kísérletek eredményét, arra jutottak, hogy a táplálkozás megváltoztatásával a rák fejlődése illetve kikapcsolható. Ezen fölbuzdulva a kutatók kísérleteket kezdtek végezni a többi bőségbetegséggel is. Egy 25 darab 1-es és 25 darab 2-es típusú cukorbeteg páciensen végzett kísérlet során pusztán az étrend megváltoztatásával 3 hét után az 1-es típusúban szenvedő páciensek átlagosan 40%-kal csökkenthették inzulinadagjukat. Vércukorprofiljaik drámaian megjavultak, és legalább ilyen fontos az is, hogy koleszterin szintjeik szintén csökkentek, átlagosan 30%-kal. A 2-es típusú diabéteszben szenvedő 25 páciensből, akiket rostban gazdag és zsírszegény diétára fogtak, 24 teljes egészében elhagyhatta az inzulint néhány hét leforgása alatt. Más kutatások demonstrálták,
hogy ezek az előnyök hosszú távon is fennmaradnak, hogyha a diétát folytatják. A szív- és érrendszeri betegségek kutatásánál is kiderült, hogy ez az étrend csökkenti ezen betegségek előfordulásának lehetőségét is, sőt a kialakult betegség helyzetén is javíthat. Az elhízással kapcsolatban is megvizsgálták a helyzetet. Rengeteg gyors sikert kínáló termék és diéta található manapság, amik hosszú távon nem működnek, sőt általában egészségkárosodással is járnak. Az elhízás nem olyan állapot, amit néhány hónap alatt helyre lehet hozni. A rövid távon fogyást eredményező étrendnek ugyanannak kell lennie, ami hosszú távon is jó egészséget teremt és tart fenn. Ahogy a kedves szerző írja, uralni tudjuk a kiváltó okot, oda van tűzve a villánk hegyére. A könyvben említett kutatások szerint a növényi alapú táplálkozás kétféle módon is hatást gyakorol a kalória egyensúlyra, hogy a testtömeget egyensúlyban tartsa. Először is hő formájában szabadul meg a kalóriáktól, ahelyett, hogy zsír alakban raktározná őket. Másodszorban a növényi alapú étrend testmozgásra ösztönöz. Minél inkább csökken a testsúly, annál könnyebb lesz fizikailag aktívnak lenni. A táplálkozás és a testmozgás együtt munkálkodik annak érdekében, hogy csökkentse a testsúlyt és javítsa a teljes egészségi állapotot. Akkor mi a megoldás? Mit együnk, mit ne együnk? A könyv szerint ajánlott táplálkozást egy mondatban is össze lehet foglalni. Fogyasszunk teljes ételekből álló, növényi alapú étrendet, ugyanakkor szorítsuk minimumra a feldolgozott táplálékok, a hozzáadott só és a hozzáadott zsíradékok mennyiségét. Mindemellett érdemes a mindennapi B12 vitamin és esetleg D-vitamin kiegészítésre gondolni, főleg azoknak az embereknek, akik idejük nagyobb részét fedett helyen töltik és hideg éghajlaton élnek. A szerző azt tanácsolja, hogy próbáljunk meg elkerülni minden állati eredetű élelmiszert, azonban ez ne váljon rögeszménké. Ha a teljes kiörlésű kenyér, amit fogyasztunk, tartalmaz egy kis mennyiségű tojást, vagy a zöldséglevesben az íze kedvéért kis csirkehús is főtt, ne foglalkozzunk vele. Persze ezzel nem arra gondol, hogy az étrendünkbe minden nap kész akarva iktassunk be egy kevéske húst. Mi lesz, ha betartjuk? Szenvedés? Először is vessük el a kalóriaszámolgatás ötletét. Általában véve annyit tehetünk, amennyit csak akarunk, mégis fogyni fogunk. Feltéve, hogy a megfelelő ételeket esszük. Másodszor ne számítsunk áldozatra, szűkölködésre és egyhangúságra, ezekre egyáltalán nem lesz szükség. A teljes, növényi alapú táplálékot fogyasztó emberek kevesebb kalóriát visznek be. De ez nem annak köszönhető, hogy éheztetik magukat. Nagyobb mennyiségű ételt fogyasztanak, mint húsevő társaik, viszont a gyümölcsök, zöldségek és gabonafélék, a teljes ételek, energiasűrűsége kisebb, mint az állati táplálékoké vagy a hozzáadott zsíroké. Ezekből az ételekből minden egyes kanálnyi vagy csészényi kevesebb kalóriát tartalmaz. Emellett a teljes gyümölcsök, zöldségek és gabonafélék rengeteg rostot tartalmaznak, amelyek teltségérzetet eredményeznek, ráadásul a rostban nincsen kalória. Ha tehát áttérünk az egészséges táplálkozásra, akkor csökkenthetjük a bevitt, megemésztett és felszívott kalóriák számát, még ha jelentősen több ételt fogyasztunk is. Végül felmerül a kérdés, mi a helyzet, ha valaki testépítéssel szeretne foglalkozni? A könyv szerint a megfelelő testméret zsírszegény növényi étrenddel is elérhető. Az állati fehérjékben és zsírokban szegény táplálkozás megengedi, hogy az emberek kihasználják teljes növekedési potenciáljukat, közben pedig egyéb csodákra is képes. Segít az elhízás megelőzésében, mindemellett kontrollálja a vér koleszterin szintjét,
mérsékli a szívbetegségek és a rosszindulatú daganatok előfordulását. Manapság könnyen találhatunk számos ennek megfelelő testépítő étrendet és táplálékkiegészítőt is. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és ha szeretnél még nagyszerű gondolatokat hallani sikeres könyvekből, iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket is. Kommentben pedig írd meg, melyik volt a kedvenc részed a videóból, és mit látnál még szívesen ezen a csatornán. Találkozunk a jövő héten. Sziasztok!